Intro. Bevezetés a könnyű zenére. Köszöntöm a nézőket, köszöntöm az intro barátokat. Dombóvári Gábor vagyok. Lemezlovas kollektívából hangszeres együttes. Nyers, improvizatív megszólalás, keverve egy kicsit az elektronikus hangzással és a hip-hoppal. A Cseh Tamás program támogatásával bemutatkozik a műsorban a The Soul Club Band. Aztán, aki a Magyar Rádió gyermekkórusától és a gyermekkórusából jutott el a pop színpadra. Elég csak a Mikrolid Vokált vagy a Generál Együttest említeni. Ő pedig Selényi Hédi a Fehér Hollóval. És három klip, azaz mégiscsak egy. Tulajdonképpen azért, mert a zenekar neve Három, de onnan jön az egy klip, és a fiúktól azt is meg lehet majd tudni, hogy mit keresnek. Kezdünk! Szó, te Budapestről mindig. Reméljük mindenki jól van, nagyon jó nappali üdv nektek. Amit láttam tőletek, ott a fuvolás, Zahár Fanni azért egy kicsit olyan emblematikus, vagy nem is tudom, tehát olyan a meghatározó. Igen, ő abszolút egy nagyon fontos eleme ennek az egésznek. Ugye ő az egyik ilyen igazi szóló hangszeres egyrészt a zenekarban, másrészt a mi vagy ebben a stílusú zenében ez a hangszerelés annyira megszokott, hogy fuvolát használnak benne feltétlenül, úgyhogy őt úgy általában elég jól meg szokták jegyezni, hogy ki szokták emelni, meg hát nagyon-nagyon fontos szerepe van tényleg a zenekarban. Megy a mulatozás rend a presszóba, holnap este koncertban lesz próba, Petszóra haza, mert rabszolga üzemmódba kell kapcsolnom naphosszat, hasznot hall, belőlem a cég még mozgok. Busa mondta jó, megállít a beton oszlop. Ilyenkor érzem, hogy zátonyra fut a szó, kapkodom a fejem, mint egy távolba utazó. Te zenei pályádban jelentős a DJ-skedés, ezt jól sejtem. Hát igen, hát ez az én szerepem ugye egyrészt a zenekarban, hogy én scratchelek lemezjátszón, meg mellette ugye klubokban is egyénileg is DJ-zek, meg keverek, meg maga a zenekar is úgy alakult ki, hogy először ez pár DJ-nek a kapcsolata volt, meg Fanni volt még velünk az elejétől, aki a DJ-szettekre pluszba fullázott, de nálunk, aki szemplerezik és percussion hangszerrel játszik, ő is DJ, mellette valamint a billentyűsünk is, és mi DJ-ként találkoztunk, és utána derült ki, hogy ugye mindenki játszik különböző hangszereken, és akkor szép lassan ez a DJ-s live act-es felállás átment egyre inkább ilyen zenekari megjelenésé. Diszkokban is felléptek ebben a formációban, vagy ez most? Hát az van, hogy megmaradt ugye ez a régi dolog is, hogy mi továbbra is DJ-ként is működünk, és akkor vannak ilyen átmeneti felállások, amikor a DJ-hez társul élő hangszer, van olyan, amikor már teljesen hangszeresen játszunk, de mondjuk elektronikus dobokkal, nem élő dobbal, ami szemplerről jön, úgyhogy ezért ez egy ilyen nagyon organikus társaság, és ilyen inkább egy kollektíve vagyunk, mint egy zenekar, de zenekarként is fellépünk és megjelenünk, csak a munkamódszer ilyen változatos. Get up, get up, get up, get up.
is magában a zenekarban fontos, úgy DJ-ként is fontos, hogy régebbi zenei hagyományokat is beépítünk abba, amit csinálunk. Szóval nekünk a 70-es évek funk, jazz, soul világa az nagyon fontos, meg elég nagy hatással volt a zenénkre, és én ezeket DJ-szettekben is játszok zenéket a 70-es, 80-as évekből, egészen a mostani kortárs, meg akár kísérleti elektronikáig, mert azoknak is a gyökere azokban a zenékben van, és ezért ezeket jól is lehet keverni igazándiból. Hova kell elmenni ma a Budapesten jammelni? Van nekünk egy heti rendszerességű jam session, minden szerdán az Instant pincében vagyunk lent, és ott ilyenkor este 11-től hajnal 1-ig, vagy ameddig ki nem fulladunk, improvizálunk a zenekarra, mindig vannak meghívott vendégeink, és sok ismerős barát, zenész is beszokott hozzánk állni, illetve amikor jön egy-egy új tehetség megmutatni magát, akkor erre is szokott lehetőség lenni, hogy egy-egy számra beálljanak hozzánk zenélni. Szerintem a magyar és a budapesti zene most úgy érzem, hogy abszolút fejlődőben van, egyre több jó előadót hallani, és amin ezt a leginkább le tudom mérni, hogy egyre több külföldi zenész jön a városba, és nagyon tetszik nekik az itteni zenei szcéna, a hangulat, a kreativitás, ami van, úgyhogy szerintem talán kicsit kezd így Budapest is felkerülni így a globálisabb zenei térképre szép lassan. When we make love, it's like I love it and I need it. Sometimes I make love off drugs, but only weed it. Had a battle and I conceded, not defeated, cause there's all winners in this love. Okay, so I had to take a seat, but I don't know what's happening with the ingredients. But I look at the front of the box and read the back. We put it all together and hope it comes out fast, so we can both eat. Nourishment for the head, feet in the middle, so sweet. Tip of tongue, flavor saver till it's done. No wavering, we gonna stay strong till we both come home. Till we both come home. I can't wait till she gets back. I said. Most is van egy anyag, amit úgy rakunk össze, egy ilyen kis lemez EP, ahol az a koncepciónk, hogy minden egyes számot más-más külföldi előadóval csinálunk meg. Most ezen dolgozunk, és ott is már van egy szám, egy londoni szólénekes lányjal készítettünk el. Jövő hónapban jön Hollandiából egy énekesnő, akivel együtt fogunk dolgozni. És most küldözgetjük az ilyen számunkra kedves előadóknak az e-maileket, hogy kinek van kedve, ideje eljönni és együtt dolgozni. Úgyhogy és szívesen jönnek Magyarországra?
Igen, igen, mert érdekes nekik nagyon, másrészt pedig itt azokra a stílusokra nincsen feltétlenül akkora érdeklődés, hogy őket csak úgy elhívják fellépni, és ez egy jó lehetőség nekik is, hogy eljutnak ide a zenéjükkel, mert sokan még nem jártak mondjuk Magyarországon koncertezni, és amikor pedig már itt vannak, akkor általában nagyon tetszik nekik, és mindenki azzal megy el, hogy már azt várja, hogy legközelebb megint visszajöhessen, úgyhogy most sokan vannak ilyenek, akiket már gyakorlatilag visszavárunk. Into a top, large enough to cover augmented parks. With it, God willing, I finish before Christmas. Could present a problem to all the long wishlists. Holding all dishes, spoon forks, pots, pans, and garnishes. Vegetarian, vegan, and even carnivorous. Get a plate, come with it, get with it. Call quitting, call them a making a killing. Come film it, yeah. Bring it down like this, hey. A Csatamás program, ez ebben segít nektek, ebben a koncepcióban? Rengeteget, igen, igen, mert így a program keretein belül tudjuk mi is ezt megengedni, hogy meg tudjunk olyanokat oldani, hogy valaki ide repüljön külföldről dolgozni velünk, hogy tudjunk vele rendes körülmények között stúdiózni, ehhez megcsináljuk a rendes vizuális megjelenést, úgyhogy gyakorlatilag nekünk is ez a program nyitotta ki a kaput ezek felé a dolgok felé. A kapcsolatok már megvoltak, meg a zenei világ adott volt, viszont ez a támogatás nagyon sokat segít abban, hogy ezeket meg is valósítsuk. I'm romantic and feels cause they drop with drum beats in the street. Rhythm thickening with concrete. Sweet breeze rolling through the palm trees. Ghetto steeds from porch 40 ass and more drinks. Oh jeez, these honey nuts are salty. Wake up from a long sleep mocking Mr. Voorhees. I'm not needing horny ass of Dob Creek. Your head in the front seat and blow playing a horn beat. Then I'm gone, I can put it in a song. This is just a little free. The string y'all along like the wagon. Don't care if you have the tight ones or your pants are sagging. It's all in the moment, the dopeness. The name is ill-spoken, so make sure your camera's in focus. Never chauvinist, well, some of the time. Wait, hold on, my flight changed. It's time to say goodbye, like if you want it and I want it. It's common sense, right? Hey, let's get it together. Yes. I said if you want it and I want it. Let's get it together. Let's get it together, let's get it together. I said if you want it, and I want it. Let's get it together. I said if you want it, and I want it. Let's get it together. Ill spoken. Ain't no more sessions. The right way to end that off, the soul clap. Feel me? Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél. Nem először beszélünk, hiszen aki a Magyar Rádió gyermekkórusában előfordult, az előfordul még néhány évtizeden keresztül máshol is, és őrzi a lángot nyilvánvalóan. Na most te mennyire őrzöd a lángot, és ezt azért is kérdezem, mert 1972-ben, ha jól emlékszem, volt egy Ki mit tud, és volt egy mikrolid vokál két másik csodálatos hölgyel, az egyik Herczko Ági volt, és a... Nem, Herczko Anna Mária és Várszegi Éva. Herczko Anna Mária és Várszegi Éva, valamint Selényi Hédi természetesen. Na most a mikrolid akkor, hogy is mondjam, csak a karrier elején volt, és aztán eltelt egy kis idő a generálig, ugye? Igen. Hát a mi megismerkedésünk, mármint a mikrolid vokának a megismerkedése, az nagyon egyszerű volt. Ugyanis mind a hárman a Rádió gyermekkórusában énekeltünk, és ahogy ugye cseperedett az ember gyereke, egyszerűen csak oda jutottunk, hogy még 16 éves korunkig gyermekkórusba jártunk, tehát Botka Valéria és Csányi Lászlóhoz, és mi voltak éppen megtanultuk azokat az értékeket, azokat az alapokat, amiket mint a mai napig tovább tudunk vinni, és úgy jött voltak éppen az a mikrolid vokál, aminek szoros köze van a generálhoz, hogy Várkonyi Matyi, szintén a Rádió gyermekkorusának tagja volt,
És a Matyinak a fejéből pattant ki, hogy kellene egy mikrolid vokált csinálni. Na most ez a mikrolid, ez az ő fejébe született meg, hogy kicsik is vagyunk, és ugye lead, meg dalulunk, és így jött ki a mikrolid. Na de aztán a mikrolid, mikor eljutott már a generálig, azért ott már akkor az komolyabb időszak volt. Hát igen, mert a 72-es ki, mi tudom, mi külön indultunk. Tehát külön volt a mikrolid vokál, és külön volt a generál. Igen. Mert a Várkonyi Magyit közben elvitték katonának, és nem tudott részt venni ő a generálnak ebbe a, hát hogy mondjam, sikerébe. Az Ákos István volt, aki beállt zenekarvezetőnek, és akkor mi külön szépen elindultunk a magunk módján. Hol kiestünk, hol beszavaztak, hát végül is eljutottunk oda, hogy a generállal, hát voltak éppen megnyertük, aki mit tudott. És milyen volt a generállal? Most azért kérdezem, mert viszonylag, most hogyha a te pályádat nézzük, nem olyan hosszú. Igen. Mert aztán ott volt a generál, és aztán egyszer csak Serény Hédi azt gondolta, hogy most akkor én egy kicsit abba hagyom. Igen, ez egy nagyon érdekes dolog volt, mert hát, hogy mondjam, szóval nagyon jól indult ez a pálya, de aztán az én életemben történtek változások, és úgy döntöttem, hogy inkább kicsit másfelé orientálódom, és akkor a Bódi Magdi, aki szintén az osztálytársunk, váltott engem, és voltak éppen a generál történetében és a mikroli történetében voltak ilyen vetésforgók. Hol ez, hol ez jött, hol az jött. De na mindig de... a gyerekkórusból jött valaki. De hogyha most visszagondolunk az elmúlt csak néhány évre, azért nem múltán, mert ez nyomtalanul, hiszen volt nektek a közelmúltban fellépésetek ismét, ugye? Igen, volt két hatalmas nagy koncert, amire nagyon büszkék vagyunk. Az egyik azért volt nagyon izgalmas, mert utána égett le a sportcsarnok, és mi voltunk az utolsók, akik a Slágerfesztiválon énekelhettünk, és mi sem gondoltuk volna, hogy ekkora sikert arat a generál. Akkor volt 25 év után, és egyszerűen nem akartuk elhinni, hogy az embereknek a szeretete mennyit dob nekünk. És utána pedig volt egy a Charlie-val közös, tehát akkor az össznépi generál volt, tehát aki valaha megfordult a következő évben, és akkor lett a kislemez is a cél. És így ennyi kihagyás után, mert azért néhány év eltelt, igen, akkor ugyanúgy oda mentetek, te is oda mentél, és mintha mi sem történt volna, igen, skálázás gyakorlás után vagy nélkül, zúgy bele. Igen, ez talán arra vezethető vissza, hogy a Valinén és a Laci bácsi hihetetlen energiával, úgy mondhatnám, programozta belénk a sikert, és ami nagyon érdekes volt, hogy ott tanultuk meg voltak éppen az együtt éneklés örömét, az egymás iránti lojalitást, és főleg az, hogy csak maximális műsor kerüljön ki. Na most tulajdonképpen ez az utolsó két mondat akár útravaló vagy jó tanács is lehet a maiaknak, mert nyilvánvalóan figyelemmel kíséred a mai zenei életet, igen, a különféle vetélkedőket és mindent. Összehasonlítani nem lehet, más a világ és más volt akkor a világ. De hogy is mondjam csak, mi az, ami esetleg tetszik, és mi az, ami esetleg nem tetszik a mostani könnyű zenei életben? Hát a mostani könnyű zenei életben azt tetszik, hogy van megfelelő menedzsment, ami nekünk annak idején nem volt. Viszont mi csak élőben énekeltünk, viszont mi el kell mondjam, mi tudtunk kottát olvasni, és ma azt kell mondani neked, hogy Bartók Kodály országában zenei analfabéták vannak, akik hallás után énekelnek, tisztelet a kivételnek, nem akarok általánosítani, nagyon-nagyon sok tehetség van, és ki kéne aknázni nekik azt a tehetséget, amit a felszínre tudnak juttatni. Tehát én örülök minden fiatal tehetségnek, csak szeretném, hogyha ezek a tehetségek nem tűnnének el a süllyesztőbe. Hát igen, mert ezért is mondtam, hogy más a világ, és egyáltalán ez az egész műfaj, ahogy elment a show irányába, igen, annyit, de igazíts ki, ha tévedek, akkor annyi viszont visszament magából az éneklésből, mert a látvány, hát a szónak nem, akármilyen értelmében, de egy kicsit elviszi, és már bocsánat, és én is azt mondom, hogy tisztelet a kivételnek, de hát hamisan énekelgetnek. Igen, és nekem az fáj legjobban, amikor zenei hozzáértő zsűri azt mondja, hogy nem baj, ha hamis. Tehát én ettől egy kicsit úgy nagyon rosszul érzem magam, de azt kell mondjam, hogy ez hajt minket előre, tehát az, hogy próbáljuk meg mi is átadni azoknak a fiataloknak, mert nagyon-nagyon sok fiatallal vagyok én is körülvéve, akik szeretik a zenét, hogy értéket hozzanak létre, mert az maradandó és örök. Ha ezt az utat járják, akkor nem fognak csalódni.
Szó volt itt a vokálozásról, amit legalábbis úgy tudom, hogy soha nem gondoltátok, hogy ez kisebb, mert azért egy vokál egy zenekarban, akár a szóló énekes mögött, szóval az legalább akkora kihívás, és az a zenekar, vagy az a műsor a vokál nélkül nincs, és egyre többen vannak, sőt, most a férfi vokalisták nem sorolom, de azért énekeltél te szólóban is. Igen, az egy nagyon érdekes próbálkozás volt, hogy így mondjam, hogy ős megkértek, hogy egy bizonyos dalt volna-e kedvem el énekelni, és akkor úgy éreztem, hogy tudok azonosulni ebben a dallal, magamévá tudtam tenni, és legnagyobb megdöbbenésemre ugye eltelt egy bizonyos időszak, és azt vele találtam magam szembe a bizonyos csatornán. És hát nem tudom, ki lehet-e mondani, hogy a YouTube-on. Miért ne? Hát persze. Tehát a YouTube-on valamelyik rajongón föltette. És én is onnan láttam, hogy úristen, és az én szép számmal látták emberek, és nagyon büszke vagyok erre, mert ez azt mutatja, hogy hát Pernye András szavaival éljek, aki még talán emlékszik, egy fantasztikus ember volt, és ő is a Kimi Tu zsűriébe ült, és azt mondta, hogy ő még nem hallott ilyet, hogy három ilyen helyes kislány egy hangon énekeljen. Na most ez volt a csodálatos abban a mikrolid vokálban, hogy mind a hárman tudtunk külön nagyon szépen énekelni, de amikor úgy hozta a lehetőség, akkor viszont tökéletesen tudtuk a produkciót csoportjá alakítani. Hédi, én nagyon szépen köszönöm, hogy jöttél, gyere máskor is. Most csak egyetlen egy mondatot kérek, mert úgy tudom, hogy nem sokan vannak Magyarországon, akik élőben találkoztak a Beatles együttessel. Hát igen, talán azt mondanám, hogy ez is egyfajta, hát számunkra meglepetés volt. Hát még Amerikában voltunk 1965-ben a rádió gyermekkórusával, és feléptünk az Ed Sullivan Show-ba, és hogy az Ed Sullivan Show-ba is szerepeltek olyan fantasztikus egyéniségek, mint a Beatles, mint a Liza Minnelli, sorol, nem akarok senkit sem kihagyni, de hát akkor mi még gyerekek voltunk, és csak néztünk, hogy mi ez, hogy kik ezek, fogalmunk se volt. Tehát megvan a felvétel is, hogy ugyanabban a showban, hogy a rádió gyermekkórusa a Danny Boyt énekli angol nyelven. Köszönöm szépen még egyszer. Én is nagyon szépen köszönöm. Fehér holló, könnyes lett az álma, tudnám csak, hogy rendbe jön, meggyógyul a szárnya. Már láttam, hogy erebül a fára, ahol ő csak jó barátja, eddig mindig visszahoznám a tegnapot, tegnap meg a holnapot, valami fáj is körbejár, csak a csend, ami rám talál. Már olvadnak a jégcsapok, amint látom a teraszon állsz, gondolataidban kavarok, te meg a lelkemen zongorálsz. Így volna jó, most nem szól a rádió, egy hosszú csendes csók. Én keresem a szót, keresem a dalt, keresem a lányt, aki fogva tart. Így volna jó, s nem szól a rádió.
volna jó. Kedves nézők, kedves intro barátok, megköszönöm a figyelmet. Természetesen fenn vagyunk a Facebookon, és ott vagyunk a YouTube-on is. A szokott időben egy hét múlva ismét találkozunk, addig is minden jót, a viszontlátásra, a viszonthallásra, lájkoljatok bennünket! A műsor létrejöttét a Cseh Tamás program támogatta.